nyomtató belsejében. Amikor dokumentumot küld a nyomtatóra, a tóner, a papír és a hardware együtt működik a megbízható, precízen szabályozott nyomat és képminőség elérése érdekében. A nyomtató kazetta fényérzékeny hengere egyenletes, negatív töltést kap. Egy másodpercenként több ezerszer be- és kikapcsolt, pontosan célzott lézersugár ezernyi pontból létrehozza a képet. A pozitív töltésű pontok magukhoz vonzzák a negatív töltésű festékpor részecskéket. A kép átkerül a papírra, és a magas hőtől maradandóan hozzátapad. Miközben a dokumentum kilép a kimeneti tálcára, a felesleges tóner eltávolításra kerül a forgóhengerről, és a folyamat újra meg újra megismétlődik. Több ezerszer a kazetta élettartama során. Az emberek többsége meglepődik, amikor megtudja, hogy a képalkotó rendszernek körülbelül 70%-át maga a nyomtató kazetta tartalmazza. Mivel ezek az alkatrészek könnyen elkopnak, úgy tervezték azokat, hogy a tónerrel együtt ki lehessen azokat cserélni. Így felfrissül a rendszer, ami biztosítja az egyenletes minőséget és megbízhatóságot.